Én most nem a férfivel fogok foglalkozni, a nővel kezdtem, a női karakterrel, és abból van már egy pár animációm, azzal jobban meg tudom mutatni a dolgokat. Itt jelenleg egy egyszerű animációt fogok létrehozni. Ö, Ennél a karakternél nekem itt már be van állítva egy ilyen alaphelyzet animáció. Ugye tudni kell, hogy a csontozatokkal tudjuk az egészet mozgatni, mindegyik csont valamire való, a kézfejénél akár, vagy esetlegesen a száját is tudjuk mozgatni, hogyha beszéd animáció utánzatokat akarunk csinálni, vagy a szemöldökét, fejét, nyakát, mindent tudunk mozgatni vele. Én nem fogom most nem fogom bonyolítani a dolgokat, csak egy egyszerű fejelfordítás és egy kézmozdulat animációt fogok bemutatni, ami visszatér után az eredeti állapotba. És ez egy jobb oldalra mutató mozdulat lesz. Ha ide lépek az animációra, itt láthatom a dolgokat, és itt láthatom az idővonalat is. Ugye nekem ez alapból ki van már jelölve, a csontozatok, de úgy tudjuk az első képkockát megcsinálni, hogy itt a képernyőn nyomunk egy A betűt, ezzel az összes csontot kijelöljük, fölmegyünk és egy kulcsképkocka beszúrással itt ez az alap helyzet, ami nekünk van, ez ide az egyes helyre bekerül. Nos, én ezt jobb oldalra fogom ezt az animációt megcsinálni, ezt a mutatásos animációt. Itt beállítom mondjuk, hogy hát mennyi legyen ez a 20-as képkocka, ide jövök a vállára, egy forgatással felemelem a kezét, egy kicsit csúnyán áll a válla, egy mozgatással följebb húzom, úgy azért normálisabban álljon, ide megyek a csuklójára, kifordítom neki a tenyerét egy kicsit, ilyenkor mindig meg kell nézni, hogy áll, hát ez ilyen rondán, de ezt is tudom módosítani. Hát szerintem jó lesz. Akkor visszafordítom nagyjából, bejelölöm az ujját, nem azt az ujját, mindig ne felejtsük el ilyenkor visszavonni, hogyha valami olyat csináltunk, ami mégse tetszik. Kicsit macerás a beállítás itt a Blendernél. Hüvelykujját is be tudjuk fordítani. Nem fontos egyébként, ezt csak az érdekesség kedvéért csinálom. A nyakát is elfordítom. Itt is meg kell nézni, hogy nem gyűrődött-e nagyon be a nyaka, hogy nem áll nagyon rendellenesen. Hát, talán egy kicsit. Ugye megnézem. Mindig meg tudjuk nézni így is. Hát azért van gyűrődés. Kicsit próbálok korrigálni rajta. Hát szegényke ilyen kicsit gyűrött nyakú. Ha megvan az animációs mozdulat és elégedett vagyok vele, akkor annyit kell csinálnom, hogy nyomok egy A betűt,
és csinálok egy kulcs, jobb gombbal lenyomom, és csinálok bal gombbal egy kulcsképkocka beszórását. És akkor ez itt nekem megvan a 20-as helyen. Itt, amik ilyen vonallal vannak összekötve, azok a csontokra az jellemző, hogy azok nem változtak, azok maradtak ugyanúgy. Amelyiknél nincs ilyen vonal, azok változtak, azok a csontok. Itt az összeset meg tudjuk nézni, hogy melyikkel mi történt. És azt szeretném, hogy itt ezt egy ideig ezt így tartsa ezt a mozdulatot, akkor ide rámegyek, és csinálok egy másolást. Ide mondjuk, ide megyek hát egy 20 képkockát tartsa, 40-esre csinálok egy beillesztést. Ugye nem változik semmi. Viszont vissza akarok térni az eredeti állapotra, rámegyek ide az elejére, itt is csinálok egy másolást, és a 60-as kockánál mondjuk csinálok egy beillesztést. Itt be kell állítani, hogy akkor 60 képkockát játszon le. Megnyomjuk az Entert, és akkor alapállapot, és kipróbáljuk az animációt. Ezt csinálja. Elég gyorsan, de hát ugye majd a Game Guru Max-ba ezt már lehet lassítani. Ugye a legfontosabbat nem mondtam el, amit kifelejtettem. Itt, amikor ezt a dolgot betöltöttem, nekem rögtön kellett volna csinálnom egy ilyet, hogy mentés másként, hogy nehogy elrontsam ezt az alapanimációt, ne kelljen újra szenvedni vele, és egy másik nevet adni neki. És most következhet akkor az animáció megvan, itt is kipróbálhatjuk, hogy exportálom. FBX formátumba, itt már ugye benne kell lenni mindennek, az animációknak. Ami lényeges még, hogy 0,4-es aránnyal kell exportálni. Akkor lesz akkor az alakja, vagy a mérete, ami nekem megfelel majd. Exportáltam. Ezzel jelenleg az animációnak a Blender része be van fejezve.